Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban előkészítjük a járművet polírozáshoz, majd vagy összekapom magam és rámondom a videóra, bár nem szeretem az ilyen rábeszélős videókat, vagy pedig feliratozom majd a képernyőn, hogyha valamit még hozzá akarok tenni. Értelemszerűen millió verzióban lehet csinálni egy autónak az előkészítését. Én most egyet fogok megmutatni, ami úgy egy relatíve gyorsabb lesz, és nagyjából azért le is fed mindent is. Úgyhogy szerintem kezdjük is. Smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backwards. Bruises covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah. Got no money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines, needing tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money on my mind. Repeating patterns like the others. Meditation through the yoga lessons. Going greener by the minute. Soon I can't wear any other colors. Posters covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah. Got no money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell.
No, fiúk, lányok, ez volt a Teslának az előkészítése polírozáshoz. Értelemszerűen ez csak egy módja, rengeteg módon elő lehet valamit készíteni, és ugye mindig attól függ, hogy mivel kell dolgozni, tehát mi a kiindulási alap. Tehát ennek a függvény, hogy milyen lépéseket kell csinálni. Azon kívül, amit láttatok a videóba, lehetett volna ugye egy gyurmakendő helyett akármilyen másik ilyen polimer alapú gyurma megoldást használni, vagy eredeti gyurmát, abból is puhát, közepest keményt, de igazából ez a felület ez nem kívánta, meg nem volt olyan rossz állapotban. Le lehetett volna külön szedni a kátrányt, de ezen nem volt úgy kátrány, legalábbis olyan nem, amit a gyurmakendő ne tudott volna leszedni. Aztán csinálhattam volna olyat is, hogy például van a most nem jut eszembe a neve, hirtelen P-vel kezdődik, de nem lényeg, valamint az ADBL-nek is van a tixotropik valamilyen, tehát az ilyen kátrányoldó per előmosó, tehát azzal is éppen be lehetne fújni akár előtte nap, vagy egy órára, vagy egy fél napra, vagy tök mindegy, tehát így éjszakára például befújni, és akkor reggel ráfújni egy kicsit és leöblíteni, és akkor úgymond előmosás, kátrányoldás egybe megvan. Le lehetett volna szedni például fagyantát, de ezen fagyanta sem volt. Tehát sok mindent lehetne még csinálni, ez most az egyik ilyen alapot mutatta be, egy ilyen relatíve gyors megoldás. Mondom, lehet ez sokkal bonyolultabban, tehát lehet akár egy egész napig előkészíteni polírozakocsit, hogyha az ember meg van őrülve. A célnak szerintem ez így hirtelen megfelelt, de nyugodtan bármi kérdésetek van, lent írjátok meg megjegyzésbe, és általában szoktam válaszolni, ha csak a YouTube ki nem szúr velem, és ugye nem küld értesítést, mert most már nem küld e-maileket a bejegyzésekről, úgyhogy néha ilyen hónapokkal később veszek valamit észre, mert sehol nem jelent meg róla értesítés, én pedig nem mehetek vissza minden egyes videóba megnézni, hogy éppen mikor kiírt ilyen utolsóba, vagy valamire választ, az még rosszabb, arról meg még annyi értesítésre kapok néha, hogyha egy válaszra válaszolnak. Úgyhogy hát összességében ennyi, remélem tetszett, amit láttatok, úgyhogy amennyiben igen, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép napotok. Szevasztok!